Akkor úgy elkezdjük, jó? Csütörtök este 8 óra, itt vagyunk ismét egy újabb adás premierjével. Mielőtt elkezdjük a mára meghívott vendéggel, ismét szólnék támogatási rendszerünkről, amit épp egy hete terjesztettünk elő, illetve annak utóhatásáról, mivel a múlt csütörtök este óta szembesülhettünk néhány félreértett vagy tétova megjegyzéssel, gondoltam, jobb, ha mindjárt az elején tisztázom ezeket. Nos, többen félreértették, pedig világosan elmondtam a múltkor is, nem kötelező anyagilag támogatni bennünket. Ha valakinek nincs erre pénze, természetesen a jövőben is ugyanúgy megnézheti csütörtök esténként közzétett interjúinkat, teljes hosszukban, reklámmentesen. Más kérdés, hogy aki rendszeresen támogat, az ajándékképpen némi extrához juthat a támogatása mértékétől függően, ezzel hozzájárulva az egyre tartalmasabb műsorkészítéshez. A részletekről alaposabban olvashatnak a patreon.com/Friderikus Podcast egybeírva oldalon. Aztán írják többen is, őket nem zavarta az az egy reklám, ami korábban be volt iktatva beszélgetéseinkbe. Ha egy reklám eltartaná ezt a műsort, természetesen mi sem fordultunk volna önökhöz anyagi támogatásukat kérve. Költségeinket és a lehetséges reklámbevételeket összevetve számításaink szerint adásonként körülbelül 7-8 reklámra lenne szükség ahhoz, hogy a műsor előállításával kapcsolatos szerkesztőségi és technikai kiadásainkat összesítve fedezni tudjuk. Márpedig ha 7-8 reklám kerülne minden egyes műsorba, korán sem vagyok biztos benne, hogy nem fogyna el az önök türelme, ahogy a kereskedelmi tévékbe sem szeretjük, ha reklámok szakítják meg a műsorokat, ugye? Mellesek, ha nem is nagy számban, de jelentkeznek bizonyos reklámozók, de egész egyszerűen kimondva nem tartjuk műsorunk színvonalához igazíthatónak, hogy ellenőrizetlen fogyasztószerek, illetve kétes eredetű kozmetikai termékek, vagy csecsemő tápszerek, és így tovább reklámjainak helyt adjunk, márpedig javarészt ilyen termékek forgalmazói kerestek meg bennünket az utóbbi hetekben. Az Omnia, korábbi támogatónk 15 adásra váltott helyet műsorainkban, ez augusztus végével megszűnt, újabb periódusra nem volt keretük. Aztán valaki a YouTube Premium előfizetést is felveti. A YouTube Premium előfizetés a mi nézőinknek nem jelentene megoldást, ahogy egyesek javasolják, mert mi nem a YouTube központilag terített reklámjait adtuk, ugyanis azokból annyi lenne, hogy tartunk tőle, ezt sem viselni el közönségünk nagy része. Aztán néhányan azt is felvetették, hogy a Patreon oldala felszámít áfát. Erre azt kell mondjam, ez bizony megkerülhetetlen, hiszen a hazai adójogszabályokból adódóan a 27%-os áfa kötelező, ki kell fizetni, nincs mese. Tehát ez teljesen evidens. Az anyagi támogatásukkal kapcsolatos összes részletet tehát a patreon.com/Friderikus Podcast oldalon találják. És akkor következzen a mai téma és vendég. Egy idézettel kezdem. Mára elengedtem a politikát, teljesen. Ez többet jelent, mint amit a politika szó önmagában jelöl. Elengedtem mindazt, ami hosszú évtizedeken át meghatározta a gondolkodásomat, a személyiségemet, a munkámat, az életemet. Nem hat már át közéleti érdeklődés, ambíció és felelősségérzet. Patetikusabban nem foglalkoztat többé a hazám sorsa. Ezt írja Debreceni József egy magánhasználatra, barátoknak, jó ismerőseinek szánt hosszabb szövegben, amelyben életének és felfogásának alapvető változásairól próbál képet adni, tulajdonképpen arról, miért tűnt el a hazai politikából, miért írta ki magát végérvényesen a közéletből. Azoknak mondom, akik óckodnak, és engem is óvtak attól, hogy politikával foglalkozzak eme keretek között, hogy ma csak első ránézése lesz beszélgetésünk tárgya a politika. Ehelyett egy emberi belső vívódás történetével ismertetjük meg önöket, egy életút elágazás előzményeit, következményeit és tanulságait tekintjük át vendégünkkel, de az, hogy ő milyen politikai nézeteket vallott a lényeg és a tanulság szempontjából, tulajdonképpen majdnem teljesen közömbös. Vendégem tehát Debreceni József. Jó estét! Jó estét!
Hát első ránézésre megfiatalodott kicsit. Ja, ezt tudom, igen. Ezt tudja? Hát mindig is sportoltam, amikor tehettem, de hát 2018-19 után ez most már egészen intenzíven, hetente több alkalommal a 66 éves korom ellenére. Sportos életmódot él ezek szerint. Igen. Na most itt az a szokás, hogy röviden felidézem az itt ülő vendégeim illetve életrajzát és közéleti pályafutását, önnek aztán jócskán van közéleti pályafutása, tehát picit összefoglalnám akkor a nézők kedvéért. Debreceni József Dunaszentgyörgyön született 1955-ben, 66 éves, politikus, politikai elemző, közíró volt, jelen időben nyugdíjas. 79-ben a Debreceni Egyetemen szerzett magyar történelemszakos tanári diplomát, 81-ben bölcsész-doktori címet. Előbb Kiskunmajsán, 1986-tól Kecskeméten volt középiskolai történelemtanár. 1987-től az egyik rendszerváltó párt, a Magyar Demokrata Fórum, az MDF szervezője, 89-től az MDF parlamenti képviselője, tehát már az utolsó pártállami parlamentben is képviselte a Magyar Demokrata Fórumot. 93-ban kizárták az MDF frakcióból az úgynevezett nemzeti liberális kollégáival együtt, ezután kilépett a pártból. 94 és 96 között Orbán Viktor személyes tanácsadója volt, aztán a 2010-es választásokon ismét az MDF színeiben indult, de már nem jutott mandátumhoz. 2011-től egy váratlan fordulattal a Gyurcsány Ferenc vezette Demokratikus Koalíció alelnöke lett, a 2018-as választásokon a DK színeiben indult a képviselőségért, de ismét nem jutott mandátumhoz. Közben volt az Országos Rádió és Televízió Testület, az ORTT tagja, pártdelegált a Magyar Táviratiroda tulajdonosi tanácsadó testületében, írt 18 politikai közéleti tárgyú könyvet, köztük Antall Józsefről, Orbán Viktorról, róla 2 is, 2002-ben és 2009-ben, valamint Gyurcsány Ferencről, és nagyszámú politikai elemzés és publicisztika szerzőjeként is jegyzik. Jelenleg is tagja a Magyar Televízió és Magyar Rádió közszolgálati kuratóriumának, ő a 3 ellenzéki tag egyike a Fidesz többség mellett. Második házasságában él, legkisebb fia 16 éves, a 3 előző házasságában született gyereke már felnőtt korú. Összefoglaltam egy életet, ugye? Lehet mondani. Stimmel. Helyesen? Ön kifejezetten, ugye, legalábbis én így gondolom, jobboldali gondolkodású, de ezen belül hogyan definiálná politikai nézetrendszerét, illetve értékrendjét? Én úgy gondolom, vagy úgy érzem, hogy nem vagyok jobboldali, sose voltam jobboldali, és baloldali se. Nem hoztam otthonról semmiféle családi politikai hagyományt, egy falusi fiú vagyok, a szüleimtől a politika fényévekre volt. Én konzervatív liberálisnak mondom magam, és a parlamentáris demokrácia hívének. Erre a levélre rátérve, amiből tehát idéztem itt a bevezetőben, magyarázz el, kérem, hogy miért engedte el, ezek az ön szavai, miért engedte el végérvényesen a politikát, egyáltalán hogyan lehet mindezt elengedni, és miért érezte úgy, hogy el kell engednie? Hát közéleti szerepre soha nem vágytam, hiszen a pártállami rendszerben tulajdonképpen nem arra vagyok büszke, hogy nem voltam az MSZNP tagja, hanem hogy meg se próbáltak beszervezni, vagy fölkérni tagnak. De amikor jött a rendszerváltozás, akkor hát tanárként én tisztában voltam azzal tökéletesen, hogy a történelem egyik legnagyobb sorsfordulója előtt állunk. Hát hogyha rövidre akarom zárni a kérdést, hogy miért szálltam ki 30 év után, hát tulajdonképpen azért, mert kiderült, számomra már 2010 előtt kiderült, hogy ez fog történni, 2010-től lesz halálosan biztos, hogy ez a fantasztikus fordulat, ez a demokratikus rendszerváltozás, hát ez csődbe jutott, megbukott. 10 évig én még küzdöttem, írtam cikkeket, minden évben egy könyvet, és úgy ítéltem meg, hogy hát ami engem illet, nem tudok már többet tenni ennél, hogy egy addisort mondjak, 1-2 szegény író deák sosem állított meg még sorsot és törvényes nagy tragédiát. Tehát úgy gondoltam, hogy akkor én ezt elengedem. Megtette, amit kellett, és akkor kiszállt. 30 évig írtam, 30 évig
olvasni fogok. De ugye ez nem jelenti azt, amit itt most összefoglalt, hogy megtagadta az egész korábbi tevékenységét. Azt érvényesnek tekinti, de leválasztja már mindarról, amit egyébként hosszan képviselt, pont az előállt változások következtében. A legkevésbé sincs mit megtagadnom semmit, és nem is bánok semmit. Az életem legnagyobb, nem egyszerűen élménye, az életem tőkesúlyát ez adja, hogy részt vehettem a demokratikus rendszerváltozásban, és hát utána, ameddig bírtam, vagy ameddig értelmét láttam, igyekeztem küzdeni a liberális demokráciáért. Voltaképpen én azért is invitáltam erre a beszélgetésre, mert úgy gondoltam, hogy kevésbé fogunk politizálni, ahogy itt utaltam a bevezetőben, hanem sokkal inkább ennek a csalódásnak, ennek a kijövetelnek a politikából a stációit érdemes végigvenni, hogy egy olyan elkötelezett ember, mint ön, most ez magasztosan fog hangozni, de hát szűk körben vagyunk, talán mondhatom, nekem mindig is maga volt az ilyen naív hazafi. A naivitáson azt értem, hogy olyan jó szándék, olyan tisztán a hazafi. Tehát én mindig úgy tekintettem az ön politikai megmozdulásaira, akár írásaira, akár szónoklataira, hogy ezt egy olyan hazafi, egy elkötelezett, Magyarország sorsa iránt elkötelezett ember mondja. És hogy egy ilyen ember kiábrándul, úgy gondoltam, hogy felmutatásra érdemes, mert biztos vannak jellemző pontok ebben a kiábrándultságban. Na most a kérdésem az, hogy tulajdonképpen csalódott, haragszik, hogy a hazája és vagy a népe nem értékelte az ön több mint 30 éves vagy 30 éves közéleti erőfeszítéseit, amit az ország jobbítása érdekében tett? Mindig is többre vágytam, mint hogy egyénileg boldog legyek, vagy boldog családapa legyek. Tehát úgy gondoltam, hogy a személyes boldogságot azt annak a társadalomnak a közegében, hát ha patetikus akarok lenni, akkor annak a szolgálatában kell elérni. Szörnyű traumaként, szörnyű tragédiaként éltem meg azt, ami 2010-ben és 2010 után bekövetkezett. Hát a nép az olyan, amilyen, a szavazók olyanok, amilyenek, nem ilyenfajta csalódás nincs bennem, hát inkább nincs bennem keserűség, tehát megint idézhetnék mindenféle addi-sorogat, hogy ezért a népért úgyis mindegy, ebbsorsot akar, hát akarja, és a többi, de tehát fajta harag vagy keserűség nincs bennem, hát inkább egy ilyen lemondás, hogy hát ha ilyen ez az ország, hát akkor legyen ilyen. Ehhez a életérzésre vagy lelkiállapothoz jutottam el, hogy az én közéleti pályafutásom az véget ért. 30 évig tényleg tettem, amit tehettem, küzdködtem, és most már legyek magánember. Ön szerint van felelőssége a választóknak is abban, hogy a magyar politika a jelenlegi útra tért? Szerintem a választónak nincs felelőssége, a politikusnak van felelőssége, akit megválasztanak. A választó olyan, amilyen, vagy a nép olyan, amilyen, de szerintem a felelősség fogalmát nem érdemes itt használni. De ha valaki azt mondja, illetve írja, mint ön ebben a bizonyos levélben, idézem, hogy ez egy ilyen ország, már pedig ilyen, akkor kár itt erőlködni. Legyen olyan, amilyen lenni akar, akkor ebben azért elég komoly csalódás elem van. Hát, vagy lemondás, elengedés, akár mosolyogva, hogy hát jó, hát akkor tessék. Úgy általában tartja reménytelennek az országot, vagy csak önmaga számára tartja reménytelennek? Persze, hát én a magam számára vontam le ezt nem is vontam le, én készültem erre, tehát tudtam, hogy a 18-as választás, ahol még képviselőjelölt voltam, ez lesz nekem az utolsó, és aztán ki fogok szállni a politikából, el fogom ezt engedni, de még egyszer, én nagyon derűsen élem a napjaimat, és nem valami keserűség, inkább megkönnyebbülés, inkább fölszabadulás volt ez számomra. De az hogy van, hogy az embert egy darabig, nem is darabig, jó nagy darabig foglalkoztatja a politika, majd ha elengedi, akkor már a ború derűre tud váltani? Hát úgy látszik, igen. Tehát nekem már ezzel nincs dolgom. Értelmét se látnám, hát megírhatnám a 283. újságcikket, most már mondjuk nem tudom, Népszavába, vagy a Facebookra kitehetném, leleplezhetném minden nap az Orbán rezsimet, de hát ez olyan lenne, hogy mint hogyha azt írnám meg minden nap, hogy a bankrabló bement a bankba, és nem húzott sorszámot.
Nem húzott sorszám, nem várta meg, amíg kiírják a számát, hanem egyből oda ment, és akkor nem igazolta magát a személyigazolványával, hanem elővette egy fegyvernek látszó tárgyat, és akkor, tehát ezt minden nap meg lehetne írni, de hát nem... Hát ebbe így belefáradtam. Vagy hát. Na ez az én kérdésem. Lehet, hogy kicsit vagy nagyon elfáradt? Erről van szó? Nekem mindig dolgom volt este is, tehát a dolgozatot kellett javítani, másnapra készülni, cikket írni, könyvet írni. Emlékszem, hogy többször mentem a 4-es 6-os villamoson, és láttam, hogy ülnek kint a teraszon az emberek délután, 5-kor, és egy sör mellett kvaterkáznak, és akkor mindig arra gondoltam, hogy hát én ezt nem tehetem meg, mert nekem dolgom van. És most meg azt teszek, amit akarok, rengeteg időm van. Egy olyan időszakban, amikor a nemzet, a haza és a nemzeti büszkeség van a hatalmi politika középpontjában, merész dolognak tűnik leírni egy olyan mondatot, megint csak idézem az ön levelét, azt sem igen tudnám már értelmezni, mit jelentene számomra konkrétan a hazához való hűség. Ezt megmagyarázná? Az, hogy magyar vagyok, az számomra természetes állapot volt mindig. Annak születtem, ide születtem, ebben a kultúrában nőttem föl. Ilyet, hogy nemzeti büszkeség, vagy hogy én büszke vagyok arra, hogy magyar vagyok, ezt nem is tudom értelmezni. Tehát én úgy vagyok magyar, hogy férfi vagyok. De annak született és kész. Igen, de ez nem jelenti azt, hogy zászlót lobogtatok. Magyarnak lenni számomra természetes állapot ezt tudom mondani. Hát egyébként is az a fajta hazafiság, ami valaha valószínűleg azt jelentette, hogy akár az életemet is kész vagyok áldozni a hazámért, tehát ez egy idejét múlt dolog, hiszen nincsenek már tömeghadseregek, meg olyan típusú háborúk. Ezzel akkor azt is mondja, hogy nem tartja értelmes dolognak azt, ha valaki egy olyan tényre büszke, amely véletlenszerűen adódott, ugye, mint ahogy mondta, hogy ide születik az ember, a véletlen műv az, hogy területileg hova születik és hol éli az életét. Magyarán szólva, tehát teljesen értelmetlennek látja ezt a fajta ma a politika középpontjába állított megkülönböztetést? Mindenféle ilyen nemzeti érzelmi kiáramlás, hőzöngés, amivel mostanában találkozunk. Különösen, hogyha emögött, mint ma Magyarországon, hát álságos hatalmi szándékok állnak, és ezt mesterségesen gerjesztik. Ez korábban is idegen volt tőlem, most meg leginkább elborzaszt. Tehernek, akadályozó tényezőnek érzi azt, hogy ebben az országban, tehát hogy magyarnak született, vagy vannak a ténynek olyan következmény is, amit szeret, illetve amit szívesen vállal ebből? Azért gondoltam nagyszerű helynek ezt a kelet-közép-európai régiót, hogy itt egyrészt még van feladat, másrészt nem reménytelen. Tehát, hogyha valami harmadik világbeli reménytelen, nyomorúságos országba születik az ember, hát akkor ott legfeljebb a saját életét tudja menteni, vagy hogyha egy nagyon kiegyensúlyozott, olajozottan régóta működő nyugati demokráciában. Mondom, ezt elsősorban a 80-as évek végén érezhettem, amikor hát ráadásul megindult a rendszerváltozás, és ebben nekem szerep jutott, hogy hát ez valami nagyszerű, hogy nekem ez megadatott egyáltalán, hogy átélhetem, hogy Magyarország újra visszakapcsolódik Európába, hogy megszűnik a kommunista diktatúra, hogy megszűnik az idegen megszállás. Tehát ez hogy mondjam, nagyszerű közegnek tűnt, ahol van mit csinálni, és lehet valahova haladni, és hát ezért tartom rendkívül szomorúnak az ország számára azt, ami történt. Az biztosan gyakran visszahallotta, hogy sokan önt rajongónak, vagy rajongó típusúnak tartják. Rajongott, és talán jelen időben is mondhatom, rajongant a Józsefért, aztán rajongott Orbán Viktorért, majd 2006 után következett Gyurcsány Ferenc. De az említett és többször idézett szövegben ön is utal rajongásra, de az még fiatal korában azt hiszem Szörényi Leventével kapcsolatos, mert ifjúkori bálványának nevezte. Ki nem. Sőt, a parlamentáris demokráciához való együgyű ragaszkodásról is beszél. Kérdezem, lehet, hogy mindig szüksége volt rá, hogy valakire, valamire ilyen erős érzelmi töltődéssel felnézzen?
Igen, ez valóban jellemző rám, azt hiszem. Azt mondanám, hogy a politikusi eszményképemnek Antall Józsefet tekintettem mindig, és tekintem ma is. Orbán Viktorért nem rajongtam soha, de hát azt a valakit láttam benne, aki modernebb eszközökkel folytathatja az antali művét, de hát ez enyhén szólva. Kiknek az arcképei lógnak a szobája falán? Mert az is jellemző, és ebben a levélben ezeket felsorolja. Igen, hát ez egy elég vegyes társaság. Legfölül van Bocskai István, aztán Antall József, Görgei Artúr, Ady Endre, Bibó István és Tisza István. Hát ez tényleg vegyes társaság, de mi bennük a közös? Hát egyrészt azt elmondhatom, hogy mindig erősen kötődtem azokhoz az emberekhez, akiket méltatlanul leértékeltek, vagy akikből bűnbakot csináltak. Görgeinél ezt nyilván nem kell magyarázni, aki hát egy hamis váddal a magyar történelem valaha volt legnagyobb hadvezérét árulónak tartották, meghirdették nagyon sokáig. A miniszterelnöksége alatt Antall Józsefnek a megítélése is szerintem sokkal-sokkal rosszabb volt, azóta ez valószínűleg változott. Tisza Istvánnál is van hasonló helyzet, mondjuk a hármajuknál ez bizonyosan közrejátszik. Bocskait a Mohács utáni történelem legnagyobb államférfiának tartom, aki úgy fejezett be egy nemzeti szabadságharcot, ami egy személyes önvédelmi harcból transformálódott azzá, amivé, hogy nem feszítette végsőkig a húrt, föl tudta mérni, hogy mik a realitások, és a tárgyaló asztalnál tudta ezeket biztosítani. Még a 15 éves hazugtörök háborút is le tudta záratni. Bibónak is egyébként volt a kedvence. És hát az ilyen típusú reálpolitikusokat Deák Ferencig, Antall Józsefig bezárólag mindig is nagyra becsültem. Miközben egyesek rajongónak, mások meg felcímkézték önt árulónak. Volt, akitől kérdezem, fájt ez a minősítés? Nyilván ön is találkozott ilyen írásokkal, mert hogy viszonylag, amikor az MDF-ből egyszer csak a DK-ban köt ki, akkor azért ezt a, széles spektrumot nehezen tudták mivel magyarázni. Hát nyilván az volt a legdurvább, hogy aztán beléptem a DK-ba, és tehát újra politikusi szerepet vállaltam. Nem fájt, meg hát azért elég tételt kapok. Tehát szemtől szembe durván olyan ember, akit én valaha becsültem, vagy közel állt hozzám. Tehát ilyen durva vádakkal nem találkoztam. Az mondjuk kifejezetten jól esik. Nem mondom, hogy elég tételül szolgál, de jól esik, hogy az a Jeszenszky Géza, vagy az a Bot Péter Ákos, akik korábban nyilvánvalóan hát minimum homlokra ráncolva nézték azt, hogy én miket írok, meg hogy milyen politikai szerepet vállalok. Hát egy kicsit később esett le nekik a tantusz. Nem azért, mert én okosabb fiú voltam, istenments, mint Bot Péter Ákos, de ők egy jobboldali középosztályi közegből jöttek, ahol beidegződések, családi, zsigeri hagyományok voltak, de ők nyilván soha nem tudnának egy ilyen radikális lépést megtenni. Én, aki egy első generációs falusi bunkó vagyok, ahogy mondtam. Igen, ezt írja a levélben. Igen. Első generációs falusi bunkó vagyok, de akkor ez önmeghatározásnak azért kicsit túlzás. Ja, vicces persze. Ez vicc, ugye? De hát mondjuk persze, önironikus, meg vicces persze, de hogy most már Jeszenszky Gézával a legjobb barátságban vagyok újra, és Bot Péter Ákos, hát nekik valamivel később esett le a tantusz, de a jobb és a baloldal egy idő után számomra megszűnt mértékadó politikai vízválasztónak lenni. Onnantól kezdve nekem nem a jobb és a baloldal között, hanem a demokrácia hívei, a parlamentáris demokrácia hívei és az ellenfelei között húzódott meg a határ. És hát a Gyurcsányhoz is az vitt, hogy benne láttam azt az embert, aki meg tudja állítani Orbán Viktort. Ez 2006-ban ez fényesen sikerült, hogy aztán 2010-ben annál nagyobb bukás legyen belőle. Azt írja, hogy egész életében hű maradt önmagához. Idézem, hogy mindmáig benne vagyok abban a naív, idejét múlt ide a világban, amely annak idején oly sokunkat rabul ejtett, amit liberális demokráciának hívunk. Na most a liberalizmust ugye
régóta szitokszóvá tették, akik ma hatalmon vannak, és csupa rossz dologgal társítják. Ezzel a mai eltorzított fogalommal szemben hogyan tudná meggyőzni, vagy legalábbis hogyan tudna érvelni a nyitott eszű, nyitott fülű nézőinknek, hallgatóinknak arról, hogy ez voltaképpen az egyetlen élhető társadalmi politikai berendezkedés, márhogy a liberális demokrácia. Hát liberalizmus nélkül nincs demokrácia. A liberális alapértékek elfogadása nélkül nem létezik demokrácia. A liberalizmus a szabadság szóból származik maga a szó, vagy ennek a gyöke. Aki az egyéni és a politikai szabadságjogokat tagadja, aki illiberális, annak semmi köze nem lehet a demokráciához. Ez a jogállamot jelenti, ezeket az egyéni szabadságjogokat. Az első liberális berendezkedések nem is voltak demokratikusak még, hiszen nem társult hozzá általános választójog. Tehát szerintem 3 elem kell ahhoz, hogy stabil demokrácia működjön. Maga a liberális jogállam. A liberalizmust mindenki elfogadta, a konzervatívok, a szociáldemokraták, a másik a általános választójog, tehát a demokratikus választás, és hát valamiféle jóléti állam, valamiféle olyan gazdasági stabilitás, ami a II. Világháború után vált nyugaton legalábbis általánossá. Ha bármelyiket kiveszük a kalapból, akkor nincs demokrácia. Tehát aki tagadja a liberalizmust, az nyilvánvalóan nem demokrata. Uh-huh. Nem csak rajongónak, hanem vészmadárnak, Orbán fóbiásnak is nevezték 2010 előtt, de sajnos amit leírt a könyvében, illetve a második könyvében főleg 2010 előtt, az nem, hogy egy az egyben bejött, hanem arra az élet még, hogy mondjam, rá is pakolt néhány további fejezetet. Megkövették-e azok az újságírók, értelmiségiek, akik ezeket a jelzőket, vagy ezt a jelzőt, hogy tudjuk ön vészmadár, önre aggatták? Hivatásos rettegő. Hivatásos rettegő. Megkövették? Nem. Egy konkrét dolgot tudok mondani. Bundula István, a Magyar Narancs, az általam nagyon nagyra becsült és nagyon szeretett Magyar Narancsnak a politikai rovatvezetője ezt egyszer leírta, valahogy így, hogy jellemző a magyar közélet morális állapotára, hogy nem akadt valaki, vagy nem akadtak olyanok, akik elismerjék, hogy hát mégiscsak ennek a Debreceninek volt igaza, az ő prognózisa az, amelyik a leginkább megközelítette azt, ami be fog következni. Ez nem esett volna jól, ha mégis megtörténik, hogy megkövetik? Hogy mondjuk az indexes újságírók, akik irtózatosan, gúnyosan tudósítottak mondjuk arról a gyűlésről, a Demokratikus Karta gyűléséről, ahol a Vásárhelyi Máriával és a Bauer Tamással fölvázoltuk, hogy mi következik. Nyilván a Tamás gazdasági értelmes, valami irtózatos, cinikus és gúnyolódó, nem tudom, hát ez nem hiányzik nekem, hogy Szili László bármit is beismerjen. Ez belefér az újságírásban? Hogy az ember ne vonja le a következtetést, hogyha tévedett? Nem az az igazi újságíró, hogy tévedni lehet, csak utána nyilvánosan kiáll és megköveti azt, akire egyébként súlyos mondatokat mondott, vagy akiről ilyeneket írt. Hát a hagyományos újságírásban nem fér bele, de hát ma már Magyarországon se hagyományos újságírás nincsen, se szabad sajtó nincsen olyan értelemben, hogy a sajtószabadság az nem csak azt jelenti, hogy XY leírhatja és kirakhatja a netre, vagy néhány példányba kinyomtathatja azt, amit gondol. A sajtószabadság az nem csak a tájékoztatás, hanem a tájékozódás szabadságát jelentene, ez kiegyensúlyozott nyilvánosságot jelentene, hát ilyesmiről nyilván nem lehet. Szörnyű hegemónia van a nyilvánosságban. Na most miközben itt félig mosolyogva meséli el a saját történetét, meg annak az elágazásait, azért tudni kell ehhez a történethez azt is, ami szintén benne van a levélben, hogy szabályosan belebetegedett, mondja olyannyira, hogy kórházba is került. Meséljen erről az állapotról, kérem, ez egy depresszió volt? Részben bipoláris depresszió. Tényleg borzalmas dologként éltem meg, hogy összeomlik mindaz, ami a demokratikus rendszerváltozással létrejött egyrészt. Személyesen, egzisztenciális szorongásom volt. Tudtam, hogy az a
demokratikus média, vagy az a szabad média, ahol tévés műsorvezető voltam, politikai műsorban, a Népszavával, Népszabadsággal, 168 órával, hát hogy mondjam, exkluzív szerződésem volt, tehát nem cikkenként fizettek, tehát ebből éltem, vagy ebből tartottam a családom, tehát ezt is tudtam, hogy ennek vége van. Azt is tudtam, hogy állást nem fogok kapni. 2-3 hónapon keresztül 1-2 órákat aludtam, és hát tehát kórházba kerültem, és a antidepresszáns gyógyszerekkel jutottam nagy nehezen. Hát, hogyha már így beszélgettünk, hadd mondjam el, hogy például a nagyfiam, Marci fiam fölhívott akkor 2010 nyarán, hogy most megy Amerikába valami 2 hónapos utazásra, és hogy elköszöntem a repülőtéren, és akkor, mikor letettem a telefont, akkor úgy gondoltam, hogy mi már nem fogunk találkozni. Nem voltak öngyilkossági szándékaim, vagy kísérletem, de szóval teljesen az egy nagyon-nagyon zillált, beszűkült tudatállapot volt. Miről szólt akkor az élete? Tehát egész nap az ember ül és mélázik, vagy ez mi? Nem, szorongás volt, félelem, utcára se nagyon tudtam kimenni, vagy mertem kimenni. Egy rémes állapot volt. Ráadásul az első antidepresszáns gyógyszerek, amiket kaptam, azok hát fölfokozták ezt az állapotot, egy ilyen agitált állapot keletkezett, tehát mitől 1,5 óra alvás után felébredtem hajnal vagy az éjszaka közepén, és kergették egymást a fejemben a gondolatok. Nem tudok, kívülállónak ezt nem lehet igazán elmondani. Mennyi idő után jutott túl ezen a betegségen meg a gyógyszereken? Tehát mire kórházba kerültem, az... A kórház is volt? Igen. Hát tulajdonképpen a ismerősök segítségének köszönhetően a belgyógyászatra fektettek be, de valójában a pszichiátriáról jött át hozzám pszichiáter, és ő állította fel a diagnózist, illetve hát kereste meg azt a gyógyszert. Kijöttem a kórházból, és akkor eltelt 1 hónap, 1,5 hónap, és úgy éreztem, hogy abszolút túl vagyok mindenen, és megint friss voltam, és írtam a cikkeket, és aktív voltam, és aztán, de közben szedtem a 2 antidepresszáns gyógyszert, az egyiket aztán elhagytam, és aztán a következő év tavaszán megint éreztem, hogy megy lefelé a dolog. De 2018-ban mégis elindult az országgyűlési választásokon. Miért? Hát mert a Demokratikus Koalíció elnökségi tagja voltam, és abban a körzetben engem ítéltek alkalmas jelöltnek. És akkor az még nem jutott az eszébe, hogy ezt az egész politikával való foglalkozást abba kéne hagyni, és valami egészen más felé fordulni? Vagy nem volt jobb ötlete? Egyrészt kellett hozzá a 2014-es újabb 2/3, a 2018-as újabb 2/3, hogy eljussak odáig, hogy hát akkor, hogyha ez ilyen ország, vagy így megy, így választanak, akkor nem érdemes tovább erőködni, illetve hát elértem a nyugdíjkorhatárt. Mert ez elsősorban ekkor már egzisztenciális kérdés volt, vagy egzisztenciális kérdés is volt. És hát mindvégig az is volt. Még egy valamit meg kell, hogy magyarázzon. Azt mondja ugye ebben a levélben is, de már itt a válaszaiból is ez kiderült, hogy anyagi biztonságának egyik összetevője az, hogy politikai vagy politikusi szerepet kellett vállalnia. Most is bentül az ellenzék, pontosabban a DK egyik képviselőjeként, tudom, ez bonyolultabb, mint eljárás, a kuratóriumban, a Magyar Rádió és Televízió kuratóriumában. Noha tudja, hogy az égvilágon semmi értelme nincs az ott létének, mert az égvilágon semmin nem tud változtatni, akkor miért? Megint csak pusztán a pénzért? Kellene tagadni, hogy ennek is van szerepe, ez egy rendes nyugdíjkiegészítés, de hát a történet az úgy zajlott, hogy ez a politikából való kiválásomnak tulajdonképpen a konkrét útja volt, tehát egy idő után a DK elnökségében fölvetődött, hogy mivel ORTT tag voltam, az MTI kuratóriumában benne voltam, és hát 3 ellenzéki jelöltet állíthat a mindenkori ellenzék, hogy akkor, ha kiszállok a politikából, akkor egy ilyen
pozícióra jelölnek engem. Na, de azt is mondhatta volna, hogy végképp ki akar szállni. Nem kíván már semmilyen szerepet vállalni. Hát ugyanígy nincs semmi értelme annak, hogy ellenzéki képviselők bennüljenek a parlamentben, hiszen egyetlen egy javaslatuk nem megy át a parlamenten, mindent lesöpörnek. Ezzel azért vitatkoznék, igen, mert ez sem elvileg, sem gyakorlatilag nincs, így szerintem. Elvileg az ellenzék azokat a választókat képviseli, akik őket megválasztják, és őket a parlamentbe küldték, tehát kötelesség tudatból is jelen kell lenniük, nem lehet kivonulni. Másrészt pedig az ülések nyilvánosak, ezt a televízió közvetíti, itt-ott még rádió is közvetíti, tehát ilyen formán a nyilvánosság értesül arról, hogy milyen módon próbálják a másik felének, az ország másik felének az érdekeit védeni. Tehát azért ez nem összehasonlítási alap, szerintem. Hát lehet, hogy nem pontosan ugyanaz a helyzet. Nyilvánvaló, hogy ez problematikus ez a pozíció, és lehet azzal vádolni, hogy pusztán, hogy vagy van egy ilyen látszatintézmény, hogy ezzel legitimálja a rendszert az, aki ennek a tagja. Ez nekem jelenthetett annak idején dilemmát. Én úgy gondoltam, hogy ezt, hogyha így ki tudok szállni a politikából, és hát nyilván lehetnek olyan alkalmak, amikor, és minden nagyobb botránynál nyilatkozunk, közleményt teszünk közzé, tehát fölhívjuk erre. Ezt is keveslem, ha már így beszélgetünk erről szűk körben, mert ugye ebből a friss írásából is tudom, hogy többszörösen hivatkozik, meg elmondja, hogy közszolgálati helyett durva és gátlástalan hatalmi propaganda zajlik az állami médiában. De például önnek nem kellene nap mint nap, vagy hétről hétre arról tudósítania, ha már elvállalta ezt a funkciót, hogy ténylegesen mi zajlik a médiahatóságban. Mert így valóban kívülről úgy tűnik, hogy ez csak egy ilyen megélhetési hivatal, ráadásul politikailag terhelt, mert hát ott minden úgy történik, ahogy a Fidesz akarja. Szóval, hogy szabad-e ilyen módon beülni díszpintyként úgy egy testületbe, hogy akkor legalább nem minden adott alkalommal erről hírt adok, hogy ott mi folyik, hogyan jönnek létre a döntések, milyen fajta viták következtében, és hogyan nyomja le erőből a másik oldal azt, amit egyébként önök jó szándékkal adott esetben szeretnének. Magában a kuratóriumban nem nagyon folyik semmi, lehet ezt akár sóhivatalnak nevezni. Van havi egy ülés, többször volt arra példa, hogy beterjesztettünk indítványokat bizonyos konkrét ügyekben, nem mondom, hogy leszavazzák, hanem napirendre se vették ezeket. Hát, hogyha bárki úgy gondolja, hogy az én szerepvállalásom miatt van, hogyha én ezt legitimálom a jelenlétemmel, hogy emiatt gondolja bárki úgy, hogy itt rendes közszolgálatiság zajlik az állami médiumokban, hát akkor az sajnálatos. Na jó, tehát akkor ugye a napi politikai közéleti tevékenységen túljutott, ezt az egyet kivéve, de a könyvíráson is. Mert ugye azt mondja, hogy soha többet nem írt könyvet sem. Nem valószínű. Igen, nem tehát hiszem. Nem akar már. Vagyis minden olyan tevékenységtől megszabadult, amely, hát nem tudom szebben mondani, tartalmat adott eddigi felnőtt életének. Akkor most mivel telnek a napjai? Nagyon intenzív testmozgás, heti 3-szor 2000 méter úszás, ha éppen a járvány miatt nincs bezárva az uszoda, rengeteg biciklizés, amennyire a térdem engedi, most emiatt műtettem meg az egyik térdemet. Tehát azt hiszem, hogy a rengeteg fizikai munka és a sport. És hát, hogy igen, tehát lejött rólam mindenféle ilyen stressz, ami korábban a közéleti vagy a politikai tevékenysége. Tehát sport egyfelől, másfelől pedig olvasás? Ez a két súlypont van az életében? Igen, és újra rengeteg szép irodalmat olvasok. Miket? Ó, hát mindent. Tolsztoy Anna Karenináját olvastam nem olyan régen. Bodor Ádám regényeit, a Karl Ove Knausgaard, mind az 5 kötetét elolvastam. Nem tudom, hogy miért annyira jó, de nagyon jó, de Szókratész védőbeszédét olvastam újra nem olyan régen. Vagy Székely János, a erdélyi írónak a Nyugati Hadtest című. Most legutóbb a kisfiam, aki ezt a kérdést tette föl nekem, hogy milyen könyvet tudnék ajánlani. Ugye ezt átéltem, ezt a kudarcot, hogy ez a nemzedék már nem olvas. Ő is... 15 éves, 16 éves. Igen, 16 éves, és most jött oda hozzám, hogy olvasna valamit, hogy mit ajánlok, és akkor ezen nagyon sokat gondolkoztam, és akkor ezt a Székely Jánosnak ezt a regény vagy novella füzér, ez szenzációs. Apa, ez fantasztikus.
ez zseniális, azt mondta, és aztán hát most, hát nem sok ideje van, mert tényleg eszméletlen kosárlabda tehetség, a Debreceni Kosárlabda Akadémián van rengeteg edzéssel, a U16-ból most öregedett ki, és nem az U18-ba, hanem az U20-ba igazolták, sőt a héten írtunk alá egy szerződést, hogy az U23-ba, tehát a 23 évesek csapatába is föl fog játszani. Hát akkor valószínűleg anyagi gondok már nem lesznek, hogyha a gyereknek úgy megy, így szárnyal fölfelé. Hát neki meg aztán valószínűleg hát jó gyerek révén gondoskodik majd a szüleiről, nem de? Ja, hát igen, bizony. Remélni lehet. Nagyjából hallottuk, hogy mi mindent csinál, tehát javarészt mondjuk a sport, illetve az olvasás, ezek teszik ki a mindennapjait, de nem tart-e attól, hogy a kreatív tevékenység hiánya előbb-utóbb, és ezt udvariasan kérdezem, de mégiscsak meg kell, hogy pendítsem, szellemi leépüléshez vezet. Természetesen ezt nem úgy értem, hogy szebb kifejezés nem jut eszembe, elnézést a régi ismerettségre tekintettel talán mondhatom, szóval nem úgy értem, hogy elhűl, hanem úgy, hogy már nem úgy vág majd az agya, mint régen, mert egyszerűen nincsen edzésben. Az életkorral ez lehet, hogy törvényszerűen együtt jár egy idő után. A nagyon intenzív testmozgás az szerintem az elmére is ilyen szempontból jó hatással van, meg hát már nem... Na de nem hiányzik a kreatív gondolkodás? Szóval ez a része az életnek? Félszemmel még figyelem, olvasom a sajtót, de nem, szóval nem nagyon izgat. Még azt hozzá kell tennem, hogy főzök. Uh-huh. Tehát én főzök a családban, a feleségem az év egy napján főz nőnapon. Ráadásul, ez egy fordított nőnap. Ezt így viccesen kitaláltuk, de működik. Ebben a már sokszor hivatkozott körlevélben alapos részletességgel ír új életének, mondjuk így, egy csodaeszközéről, ha szabad ezt a fogalmazást használnom, az új korszak nyitányaként vásárolt karbonvázas csodakerékpárjáról. Beavatna engem abba, hogy miben különbözik az eleddig használt bringáitól, és miért tartja olyan sokra ezt a karbonvázasat? Könnyű. Eleve országút, itt egy sokkal gyorsabb, gyönyörűséges, hát beleszerettem, és nagyon szeretek biciklizni. A biciklitúrázás az 35 éve tart, tehát nyaranta nagy egyhetes, kéthetes biciklitúrákat teszünk. És a korábbi intellektuális munkákhoz képest mondjuk nem kevés az az öröm, hogy a levélben írja, hogy leszállás nélkül fel tud hajtani biciklivel egy olyan emelkedőn, amin korábban képtelen volt. Régebben azt szoktam mondani, hogy 2 jó dolog van a biciklitúrában, a lejtő meg a sör. Hát a sör az üzemanyaga a biciklistának. Most már az emelkedőket jobban szeretem. Isten bizony. Na jó, de a mindennapok politikai történéseit azért követi, tehát azt mondja, hogy az újságot olvas. Nagyjából. Már nem érzem az én személyes ügyemnek, már nem érzem magam felelősnek. Úgy érint, gondolom, mint egy UFO, vagy mint egy más ország polgára, hogy ide költöznek Hollandiából, és ugyanez a választott hazájuk, de alapvetően a saját életükkel törődnek, mert hollandok maradtak. Hát azért annyira nem, de nagyjából látom, hogy mi történik, merre mennek a folyamatok, látom az ellenzéki térfélnek a mozgásait, természetesen szavazni fogok az ellenzéki listára, meg az ellenzéki jelöltre, de már nem az én dolgom. Szoktam itt kérni vendégeimet egy-két friss hír kommentálására. Ezek javarészt külpolitikai hírek lesznek, úgyhogy ha úgy gondolja, akkor néhányat fölkínálnék. Észak-Korea visszautasította azt a közel 3 millió adag koronavírus elleni Sinovac vakcinát, amelyet az ENSZ gyermekvédelmi szervezet, a UNICEF ajánlott föl számára. Észak-Korea közölte, az oltóanyagot vigyék azokba a szegény országokba, amelyeknek nagyobb szüksége van rá. Tragikomikus nyilván, szánalmas, vagy nevetséges, vagy vicces, de hát az ott élők számára nem. Bár hát nem, tehát az ázsiai társadalmak lakóinak, majdnem polgárait mondtam, de Szibaleton, a lakóinak a fejével nem tudunk gondolkodni. Nem tudom, hogy élik meg azt a rettenetes nyomorúságot és elnyomást a koreaiak. Hát egy őrült diktátornak a hepciáskodása, ami szomorú. A másik hír,
A kínai kormány letiltotta a tévéképernyőkről a nőies külsejű férfiakat, akik a határozat szerint még a rádiókban sem léphetnek fel. A nőies stílusú férfiak mellett a jövőben azok se szerepelhetnek tévében, rádióban, akiknek egyéb módon a megszokottól eltérő a külsejük. A tévécsatornáknak a politikai minőség, a morális karakter és a művészeti kritériumok alapján kell a színészeiket is kiválasztaniuk. Semmiképpen nem jelenhetnek meg a műsorokban olyan személyek, akiknek helytelenek a politikai nézeteik, áll a kínai állami médiahatóság utasításában. Ha tágabb összefüggésben veszem, akkor hát ugye ott kialakult egy sajátos hibrid berendezkedés, kialakult egyfajta piacgazdaság, egyfajta államilag koordinált kapitalizmus, ami hát abszolút a szovjet típusú berendezkedéstől eltérő utat jelentett, ami mellett viszont, vagy ami fölött viszont megmaradt a monolit egypárti politikai rendszer. Lehetett azt remélni, hogy ahogy ez megtörtént Dél-Koreában, hogy egy idő után demokratizálódott. Tehát egy jól működő kapitalizmus, polgárosodás számos esetben kikényszerítette, vagy megérlelte a demokratikus fordulatot. Hát Kína esetében minden jel szerint, és ez szerint a hír szerint is az ellenkező irányú folyamat játszódik le, ami hát azért nagyon veszélyes, mert hát egy világhatalomról van szó, amelyik az Egyesült Államok riválisa, és hogyha ilyen irányba mennek a dolgok, egy ilyen őrült diktatúra irányába, akkor ez nem sok jót ígér a jövőre nézve. És ez mondjuk Magyarországon nem fenyeget ez a veszély? Ott ül mondjuk a közmédia testületeiben. Nem azt mondom, hogy a külső alapján, de mondjuk a politikai nézetek egy idő után nem lehetnek majd szempontok. Most egyelőre kimondatlanul szempontok, de majd ha eljön egy olyan fázis, amikor már ki is mondják, hogy milyen nézettel lehet mondjuk a közmédiában előfordulni, akár riporterként, akár riportalanyként. Hát azért ezt kimondják. Belső fórumokon egyszer kiszivárgott valami ilyen hangfölvétel. Hát Magyarország nem olyan őrült még, de hát elég őrült autokrácia bontakozik ki itt is. A következő hír: a legnagyobb független orosz lap, a Novaja Gazeta közölt egy hangfelvételt arról, hogy hogyan kérik meg a választási bizottság tagjait, hogy csaljanak Putyin pártja javára a közelgő parlamenti választáson. A felvételen a lap szerint a koroljovi polgármester tanácsadója, bizonyos Zanna Prokofjeva hallható, aki a helyi választási bizottságok vezetőivel megbeszélve eligazítja őket, hogy hogyan hozzanak körzetenként 42% a Putyin-féle Egyesült Oroszország pártnak, és elmagyarázza azt is, hogy ezt hogyan kell megtenni a szavazási eredmények meghamisításával. A felvételen a Prokofjevának tulajdonított hang közli az egybegyűltekkel, hogy biztosítani kell, hogy csak tőlük legyenek emberek a választás lebonyolításánál, és a terv szerint 2 listát kell majd készíteni a választás napján, és a végén a meghamisítottat kell leadni a hivatalos szervek felé. Milyen jó munkamódszer, szóval már 2 lista, és abból majd beadják azt, ami számukra kedvezőbb, vagy amit meghamisítottak. Mi jut erről az ön eszébe? Hát az, hogy a Putyin rezsim az egy olyan kemény autokrácia, egyeduralom, amelyik fügefalevélként használ ilyen fajta demokratikus díszleteket, tehát időnként választások vannak ott is. Sokkal rosszabb a helyzet, mint Magyarországon, tehát ott már érdemi ellenzéki alternatíva, ellenzéki jelölt nem léphet a színre. Az ilyen típusú rezsimek nyilván egyre zártabbá válnak, ez az abszurd, ami itt az úgynevezett választás körül működik, vagy halad előre, ami ebben a hírben is megjelenik. Ez azt jelzi, hogy merre felé halad. Ez a veszélyt nem fenyeget nálunk? Azért a magyar társadalomban vannak polgárosult hagyományok, vagy parlamentáris hagyományok. A képlet nagyon hasonló, de hát azt azért le kell szögezni, hogy nem lőnek le újságírókat, nem ölnek meg ellenzéki politikusokat, vagy nem próbálnak megmérgezni, tehát nem olyan, nagyon sok rosszat el tudok mondani az Orbán rezsimről, de ezt a fajta, hogy mondjam, nagyon durva nyílt erőszakot nem alkalmazza.
Egy újabb hír, szeptember 25-én nyílik az Egy a természettel néven futó budapesti vadászati világkiállítás, amelynek a költségei már 77 milliárd forintnál, az azt jelenti, hogy 77 000 millió. Jól mondom, ugye? 77 000 millió forintnál járnak, és ennek az egyik fő attrakciója egy 10 tonna hullajtott szarvasagancsból készülő kapu, a bőgő bikafej lesz. Csak ez az alkotás, a bőgő bikafej 240 millió forintba kerül. Nem nagyon találom a szavakat, nem nagyon találom a szavakat, tehát szörnyű, rettenetes őrület. Ilyenkor mindig arra gondol az ember, hogy ez nem mehet sokáig, vagy biztos, hogy véget ér egyszer, nyilvánvalóan véget ér, hogy milyen lesz a vége, azt nem tudom, de aztán mindig kiderül, hogy még szörnyűbb dolgok, vagy rettenetesebb dolgok, vagy abszurdabb dolgok előállhatnak. És akkor egy üdítő, könnyű hír a végére. 40 év után új lemezt ad ki az ABBA november 5-én. Az emlékezetes svéd együttes utolsó albuma, tehát 40 éve jelent meg. Már 2 dalt meg is lehet hallgatni, és ami érdekes, hogy 2022 májusától lesznek koncertek. Londonban az ABBA tagok digitális avatarjai, ezek nem hologramok lesznek, nem lehet pontosan tudni, mint hogyha láttam volna már az egyik klippet, és ilyen avatar emlékeztető ember formájú, de mégsem ember, mintha a tagok meglennének valamilyen módon azért grafikázva, adják elő a dalokat egy 10 tagú élőzenekarral. A legkevésbé sem érdekel, nem érdekel a kétős világéletemben idegenkedtem, vagy hát megvetettem az ilyen típusú zenét. Megvetette? Olyan kellemes zenéi vannak, mit kell azon megvetni? Vagy mit lehet megvetni? Hát akkor annyit mondok, hogy én a Led Zeppelint szerettem, meg a Rolling Stones. Nagyon más műfaj. De hát nekem ez volt annak idején a zene. Értem, szóval semmi örömmel nem tölti a lelkét, hogy ismét lesz ABBA. A legkevésbé. Azt hittem, hogy Bonnie M.S. volt, azt fogja mondani. Azt talán még rosszabb. Na most visszatérve az ön személyére, nagy valószínűséggel az egykori és gyakori média szereplései okán még ma is sokan felismerik. Ha felismerik és megállítják, akkor hajlandó még politizálni azzal, aki ilyennel áll elő, vagy pedig elküldi az illetőt, hogy ön már ebből kiszállt? Nem nagyon ismernek már, vagy nem szólítanak meg. A politikus létben az egyik terhesebb dolog volt, hogy a gyűlés végén oda jöttek 6-8-an az ember köré, és akkor még ottan beszélgetni kellett, osztani az észt. A Churchill mondásai közül, és ez is mutatja, hogy én nem voltam politikus alkat, nekem azt tetszik a legjobban, hogy a demokrácia ellen a legjobb orvosság 5 perc beszélgetés egy választóval. Nem egy ellenoldali választóval, a saját, igen, szerintem ez a legjobb. És maradtak olyan emberi kapcsolatok, olyan barátságok, amelyek az előző életéből maradtak, vagy már azokkal sem tart szívesen kapcsolatot, pont azért, hogy próbálja meg lezárni a saját múltját? Nem, megmaradt egy csomó, jó néhány régi kapcsolatom, baráti kapcsolatom. Ezek most fölújulnak, tehát most újra levelezünk, találkozunk. Jeszenc Gézáéknál már vacsora vendég is voltam. A kapcsolataim, vagy a baráti kapcsolataim azok. Az én koromban az ember már nem nagyon gyűjt új barátokat, de az igazán fontos barátságok megvannak. Nincsen apám, se anyám, se Istenem, se hazám, idézi József Attila sorait, ugyancsak ebben a levélben, édesanyja halála után nem régiben. Erőt az eszembe, hogy milyen van akkor? Ami az Istent illeti, én egy hitetlen kálvinista vagyok, mind a jelzőnek is, meg a jelzett szónak is van jelentősége. A közéletet elengedtem. Hát annyi nagyszerű dolog van még ezen kívül a világon. Magánemberként boldog vagyok. Van élet a közéleten kívül. És azt mondja, hogy boldog. Kiegyensúlyozott, derűs, igen boldog. Ez banálisan hangzik, de igen, harmóniában élek. 66 éves, mint azt az elején elmondtam. Fél az öregedéstől? Hát ez jön nyilván. Azt sem mondom, hogy késleltetni akarom, minél tovább jól akarom érezni magam. Azt remélem, hogy nem fog ez szellemi leépüléssel járni. De azt érzi, hogy öregszik?
Hát testileg igen, mondjuk a térdemet érzem, de ugyanakkor meg, hogyha fölhajtok a Vernári hágon, ahol 20 éve nem tudtam fölhajtani, akkor nem élek. De ugye 30 évnyi szenvedélyes közéleti politikai tevékenység után azért nem azt akarja mondani, vagy ennek a beszélgetésnek nem az az üzenete, hogy a boldog élet titka az, hogy vonuljunk vissza a magánéletbe és műveljük kertjeinket. Nem, hát ez kinek személyre szabottan kereshető és található meg szerintem. És hogyan rendezi BKV magában tapasztalatainak keserűségét a visszavonulása nyomán kivívott boldogságával? Jó bonyolultul hangzott ez a kérdés, de nagyjából azért érthető. Ez megvan, de az első 30 évben én nem csak rossz tapasztalatokat szereztem, fantasztikus, nagyszerű élményeket éltem meg, vagy nagyszerű dolgokban vettem részt, és utána hát aztán igen, egyre kínosabban alakult a magyar közélet. Úgy tekintek az életemre, hogy természetesen, hogyha lehetne írni, mint egy fogalmazványba egy piszkozat után egy tisztázatot, akkor sok mindent jobban, finomabban, nem tudom én, hogyan csinálnék, de alapvetően semmit nem bánok, és hát, hogy mondjam, még hadd mondjak egy poént, hogy ez a Szép Ernő, aki hát valaha jó író is volt, meg divatos író is volt, a vége felé hát kikopott egy picikét a népszerűségből, és így szokott bemutatkozni, hogy Szép Ernő voltam. Ezt ilyen keserű mosollyal mondta, gondolom én. Én azt tudom mondani, hogy Debreceni József voltam, de hát így alakultak a dolgok. Hát jó, akkor köszönöm szépen Debreceni Józsefnek, aki itt volt ma este, és még 30 évet kívánunk, ahogy ezt önmagának is megfogalmazta. Azért minden esetre ennek a beszélgetésnek az feltétlenül tanulságos, és remélem, hogy a nézők is ennyit magukkal visznek, hogy azért szomorú állapot az, hogyha egy ilyen ízig-vérig demokratát, mint amilyen ön, bedarál, így módon elhasznál és kiköp a politika. Ez nem túl üdvözítő, vagy nem túl bíztató. Hát ez van. Köszönöm szépen, hogy ránk szánta ezt a hosszú időt ma este. Nézőinktől elköszönök azzal, hogy egyrészt kérem szépen, mint mindig iratkozzanak fel a YouTube-on, mert már nagyon sokan vagyunk, de ennél sokkal többen szeretnénk lenni. Akik tudnak, azok anyagilag támogassák ezt a műsorsorozatot, és akkor találkozunk legközelebb. Viszlát!